Az Adobe Photoshop előző verzióiban már a legtöbb felhasználó hozzászokott a korrekciós rétegek használatához, hiszen ezeknek a segítségével könnyedén visszafordítható változtatásokat hozhatunk létre egy dokumentumon. Ennek köszönhetően az Adobe Photoshop CS4-ben egy külön korrekciós panelt kaptunk, vagy Adjustments panelt, ahol az összes korrekciós lehetőségünket pillanatok alatt elérhetjük, ezekkel a kis ikonokkal tudjuk kiválasztani. Például nézzük meg a jól ismert görbék vagy curves korrekciós réteget, amelyhez nem kell egy menübe se belépnünk, nem kell még alulról innen a kis ikonnal sem indítanunk, hanem egyszerűen csak innen a korrekciók közül kiválasztjuk, létrehozzuk a változtatást, amit megtehetnénk akár itt a görbén is, de most már könnyedén magára a képre kattintva is egy adott területet is tudunk változtatni, módosítani, annak megfelelően, hogy felfelé vagy lefelé mozgatjuk az egeret. És mivel ez egy külön korrekciós rétegként jön létre ez a változtatás, ezért ezt akár kibe kapcsolva meg tudom nézni, hogy milyen volt előtte és utána. A korrekciós panelen találhatunk egy kis nyilat, amellyel könnyedén vissza tudunk lépni, de, mint ahogy azt már eddig is ismerjük, azokat a módosításokat, amelyeket ezzel a korrekcióval elértünk, bármikor visszahozhatjuk, azaz, ha rákattintunk kétszer ennek a görbék korrekciós réteg kis ikonjára, akkor most ez nem egy külön ablakban fog megjelenni nekünk, hanem magában itt az Adjustments panelben jön vissza. Ugyanezzel a módszerrel adjunk most hozzá például egy másik korrekciós réteget, legyen ez most egy újdonság, ami szintén először használható korrekcióként, a Vibrance, amely egy szintelítettséget változtató korrekciós réteget hoz létre, és itt nagyon jól össze lehet hasonlítani, hogy a régről ismert szintelítettség vagy saturation és a vibrance között mi a különbség. Nem csak ezzel a kis csúszkával tudjuk mozgatni a különbséget, azaz hát a beállításokat, hanem magára a feliratra kattintva is lehet megtehetjük ezt, és hogyha nem vagyunk elégedettek az eredménnyel, kétszer rákattintva visszaállíthatjuk a nulla értéket. Ha megnézzük a saturation-t, felhúzzuk mondjuk körülbelül 50-re, jegyezzük ezt meg, hogy ez egy kicsit túl égeti a színeket, majd visszaviszem, és most nézzük meg a vibrance-el az 50-et, ez nagyon szépen telíti a színeket, ez annak köszönhető, hogy egy másik algoritmus használ, ahol az amúgy is intenzív színeket kevésbé erősíti tovább, és csak a kevésbé intenzív színeken fog nagyobb módosításokat végezni a program. Ezt a korrekciós réteget is kibekapcsolva megnézhetjük előtte-utána. Ami még nagyon hasznos számunkra, hogy itt ezekből a korrekciós lehetőségekből előre definiált alapbeállításokat is találhatunk. Például nézzük meg mondjuk a Hue Saturation, vagy színezett szintelítettségből az egyik előre definiált beállítást, mondjuk a szépját. Erre rákattintva, ez szintén egy korrekciós réteg segítségével kapunk egy szépia verzióját ennek a képnek. Ezt is ugyanúgy kibe lehet kapcsolni, és akár ezeket a korrekciós rétegeket felváltva, egymást sorrendjét megvariálva is használhatjuk.